Üdvözöllek a sivatagban! Hol volt, hol nem volt, az Operencián innen volt egyszer egy rejtélyes völgye Arábiában. És ott volt egy állatkert. Ebben az állatkertben több száraz élőhelyről összegyűjtött állat kapott otthont. Nos, kedves látogató, oda megyünk most. No, nem lakni, hanem látogatóba, habár teveteljet épp kapnánk ott is. Na de hogy folytassam a történetem, volt egyszer egy patásállat, amely megnyerte a szavazást. Mondták is az emberek, habár nem illik, hogy ne vegye hátára a terhet, mert úgy illik rá, mint szamárra a bársony nyereg, de nem hallgatott rájuk. Hallgass, szamár! Na de illik, nem illik, nagyobbra becsülte a szalmát, mint az aranyat, és mivel kitűnt a birkák közül, ezért nem csak kitűnt, hanem eltűnt, mint szürke szamár a ködbe. És a mese szerint idejött ebbe az állatkertbe. Végre ott! Ide jöttem most én is, mivel hihetetlennek tartottam ezt az egész történetet, és hát ismered a mondást, aki nem hiszi, járjon utána. Nos, eme kis bevezetőnk után lássuk a patásunkat is. Haló nincs, jó a szamár is. Ugyanakkor haló nincs, akkor a szamárnak is van ára. Komolyra fordítva a szót, a mai bemutatott állatunk a szomáliai vadszamár, vagy szomáli vadszamár, amely az afrikai vadszamár egyik alfaja, így a páratlanújú patások rendjébe és a lófélék családjába tartozik. A Planet Zoo-beli páratlanújú patások videóit is listába szedtem, és ezeket megtalálhatod a csatornám közösségi oldalán egy bejegyzésben, ugyanakkor nem sokára planetzoo.hu weboldalon is. Az afrikai vadszamárnak 3 alfaja van. Ezek közül a legkisebb a szomáliai alfaj, és ez egyben a világ legkisebb vadon élő lóféléje. Mondom, vadon élő. Elterjedési területe Szomália, Eritrea déli vörös-tengeri régiója és az Etiópiához tartozó Afar régió. Az Afar régió Etiópia 9 szövetségi államának az egyike, az ország északkeleti részében, és az Afar népesség lakóhelye. Ezen kívül a szomáliai vadszamár megtalálható Dzsibuti köztársaságban is, amely az imént említett 3 ország és a Vörös-tenger között helyezkedik el. Ebben a 4 országban a becslések szerint kevesebb egyede él vadon, mint amennyi fogságban él a világ állatkertjeiben. Emiatt a Természetvédelmi Világszövetség a súlyosan veszélyeztetett kategóriába sorolja, ami azt jelenti, hogy a vadon élő állománynak nagyon nagy az esélye a kipusztulásra. A megmaradt populációra nagy veszélyt jelentenek az emberek és állataik. Kirekesztik őket az élőhelyeikről és a vízforrásoktól, valamint a kis létszám miatt a beltenyészet is veszélyt jelent. Ráadásul még vadásznak is rájuk, ugyanis húsát eszik, és bizonyos részeit felhasználják a hagyományos népi gyógyításban. Tudományos neve Equus africanus somaliensis, de használják az Equus asinus somalicus szinonimát is. A tudomány számára elsőnek 1884-ben írta le a német zoológus és tanár Theophil Johann Noack, aki kutatásaiban Afrika emlős világára fókuszált. Ő írta le a titokzatos törpeelefántot Loxodon tappu millió néven, amelyről később kiderült, hogy tulajdonképpen csak az erdei elefánt egy kis példánya volt. A mének és a kancák között nincs külső eltérés. Színük többnyire szürke, fehér hasuk és fekete szürke tüskés sörényük van, amely a zebrákéhoz hasonlóan feláll. A közeli rokonához, a zebrához hasonlóan a szomáliai vadszamárnak is csíkosak a lábai. Ezek vízszintes fekete-fehér csíkok és keskeny patái segítik a durva sziklás élőhelyen való járásban. Mint minden lóféle, a szomáliai vadszamár is hosszú téli bundát növeszt, hogy megvédje a hidegtől, és tavasszal levedli ezt a bundát. Hosszú fülei nem csak a hallásban segítik, hanem a hőszabályozásban is. Mint mondtam, a vadon élő lófélék között ez a faj a legkisebb termetű. A kifejlett szamarak marmagassága 1,2-1,5 méter közötti, átlagos súlyuk pedig 275 kg.
Az élőhelyükön található korlátozott táplálékforrások miatt a szomáliai vadszamarak osztodó egyesülő társadalomban élnek. A legtöbb felnőtt egyedül él, de néha kis csordákat alkotnak, amelyek kancákból és csikóikból állnak. Azokon a területeken, ahol több erőforrás áll rendelkezésre, vagy ahol több az eső, néha csapatba tömörülnek és nagyobb ideiglenes csordákat alkotnak. A kifejlett mének akár 14-15 négyzetkilométeres területeket is birtokolhatnak, trágyahalmokkal jelölve meg a territóriumot. Általában olyan területek körül, ahol rendelkezésre áll a víz, és harcolni fognak más ménekkel, amelyek megközelítik a háremjüket. Megfigyeltek azonban olyan méneket is, amelyek legelés céljából beengedtek más méneket a területükre, mindaddig, amíg nem mutattak érdeklődést a hárem iránt. Mivel rendkívül meleg éghajlaton élnek, a szamarak főleg hajnalban és alkonyatkor legelnek, amikor hűvösebb van. Bár tovább bírják ivás nélkül, mint más lófélék, azért még 2-3 naponta inniuk kell. Növényevő állatok és legeléssel töltik az idejük nagy részét, a fű mellett megeszik a cserjéket, a kérget és más kemény sivatagi növényeket is. A fogságban élő egyedeket szénával, lucernával, sárgarépával és növényi pellettel is etetik. A szomáliai vadszamarak jellemzően tavasszal szülnek, ami a lófélék körében gyakori jellemző, 11-12 hónapos vemhesség után. Általában egy csikó születik, ritka az ikerszülés. Mint minden lóféle esetében a csikó néhány órásan már lábra áll és lépést tart az anyjával. 5 napos kora körül már füvet rágcsál, és 2 hetes korára pedig már rendszeresen legel. Ettől függetlenül 12-14 hónapos koráig tejet is kap az anyjától, amelynek folyadékpótló szerepe is van. Ebben a 12-14 hónapos korban következik be az elválasztás is, de a csikó továbbra is az anyja közelében marad, csak játszani és táplálkozni távolodik el tőle. Az ivarérettséget 2-3 éves korában éri el, és ekkor a fiatal ményt elűzi a csordától a terület ura, míg a fiatal kanca magától megy el egy másik ményt keresni. Egy szomáliai vadszamár a vadonban nagyjából 20 évig él. A szamarak vizuális jelek és hangok segítségével kommunikálnak. Üzeneteket küldenek egymásnak fülük, fejük és testük jelbeszédjével, és vicsorognak is. Bőgésük akár 2 kilométerre is elhallatszik. Érdekesség, hogy más lófélékkel ellentétben, amennyiben rátámadnak, a vadszamár nem szalad el, hanem megdermed ijedtében. Ahhoz viszont konokul ragaszkodik, mint a szamár. 2011-ben körülbelül 200 egyed élt fogságban szerte a világon, 34 állatkertben, valamint 3 állat Izraelben az Eilattól északra található Yotvata High Bar vadrezervátum területén. A faj nemzetközi törzskönyvét a Tierpark Berlin, azaz a berlini állatkert kezeli. Az Európai Állatkertek és Akváriumok Szövetségének tagjaként az Európai Veszélyeztetett Fajok programot a svájci Bázeli állatkert koordinálja, ahol 1970 óta tartanak szomáliai vadszamarakat, és ahol sikeresen szaporították már azóta a fajt. Ez az európai program jelenleg 38 intézményt és 167 állatot jelent. 2019-ben a Nemzetközi Méneskönyv összesen 286 fogságban élő szomáliai vadszamarat jegyzett 57 intézményben világszerte. A Méneskönyvben szereplő összes állat 5 olyan állatra vezethető vissza, amelyeket 1970-ben Bázelbe importáltak, és 12 olyan állatra, amelyek 1972-ben az izraeli High Barba kerültek. Ez azt jelenti, hogy a Méneskönyvbe bejegyzett szomáliai vadszamarak mindegyike legfeljebb 17 vadonból befogott állatra vezethető vissza, de valójában ez a szám valószínűleg alacsonyabb, ami genetikai szempontból nem kedvez a populációnak.
1987 óta a dél-franciaországi Réserve africaine de Sijan-ban is élnek szomáliai vadszamarak, és a populáció itt is rendszeresen növekszik. Az Egyesült Államokban 5 intézmény tenyészt szomáliai vadszamarakat. Ezek a Dallasi állatkert, a St. Louis-i állatkert, a San Diego Zoo Safari Park, a Miami állatkert és a White Oak Conservation, amely a floridai Yuliban található. Ezek közül a legnagyobb csorda a San Diego-i állatkertben van. A vadonban található állományt valahol 200 alattira becsülik, tehát, mint mondtam a videó elején, több állat él fogságban, mint szabadon. Emiatt a faj túlélésében nagyobb esélye van a szaporító programoknak, mint a vadonban való újraszaporodásnak. Vége van már? Az Olaszországban élő házi szamarak főleg a szomáliai vadszamár leszármazottjai, míg a többi európai országban található házi szamarak a núbiai vadszamárból lettek háziasítva. Jusson eszedbe, hogy a like megnyomása kedves visszajelzés számomra, és légy feliratkozva a csatornára. Kapcsold be az értesítéseket, hogy lásd, amikor új videóm Vége jelenik van meg. már? Ne szamárkodj, hallgass végig. Csatlakozz a Discordhoz, hogy beszélgessünk. Egyre többen vagyunk, és szépen gyarapszik a kis Planet Zoo-s közösségünk. Olvasd érdekességeket állatokról a planetzoo.hu weboldalon. Amennyiben szeretnéd támogatni a csatornát és az újabb videókat, megteheted úgy, hogy csatlakozol a csatorna tagsági rendszeréhez, amiért amúgy jutalmakban részesülsz. Vége van már? Vége. Na, vége. Okos enged, szamár szembe. Legyen csodás napod!